Folytatódjon csakraharmonizáló sorozatunk. A mai napon a szakrális csakrát fogjuk harmonizálni hangtálak segítségével. A szakrális csakra az a köldökünk alatt az alhas tájékán helyezkedik el, az életöröm, a kreativitás és a kapcsolatoknak a központja. Hogyha ez a csakra jól működik, akkor életteltelének érezzük magunkat, kreatívnak, felszabadultnak és szenvedélyesnek. Viszont, hogyha ennek a csakrának a működésében problémák állnak fel, tehát túlműködővé vagy blokkoltá válik a csakra működése, akkor alkotói válság, párkapcsolati problémák, érzelmi hullámzások jelentkezhetnek. A csakra harmonizálásának kiváló eszköze a mozgás, mindenek előtt a tánc, az önfelett táncos élmény, de ezek mellett még a vízzel való kapcsolódás is jót tesz a csakra működésének, tehát így többek között az úszás, a folyópart melletti pihenés, meditálás, vagy csak egy pihentető fürdő is. És természetesen a relaxáció is egy nagyon jó módszer, tehát kezdjük el a mai relaxációnkat, tehát a szakrális csakra harmonizálását hangtálak segítségével, készülj fel a relaxációhoz. Helyezkedj el kényelmesen, csukd be a szemed, vegyél egy mély lélegzetet, majd lassan fújd ki. Következő belégzéssel koncentráld figyelmedet az alhasadra, a szakrális csakrádhoz. Képzeld el, hogy egy ragyogó narancsárga fény áramlik ezen a területen, lágyan pulzálva. Képzeld el, hogy minden egyes lélegzetvétellel ez a narancsárga gömb egyre fényesebb és fényesebb lesz. Az energia szabadon áramlik, felszabadítva az érzelmeidet és a kreativitásodat. Minden lélegzetvétellel megnyitod magadat az öröm, a szenvedély és a harmónia felé. Hallgasd a hangtálak hangját, és ismételd magadban utánam a következő mondatot.
Elengedek minden érzelmi blokkot. Megengedem magamnak, hogy az öröm szabadon szárnyaljon bennem. Bízom az érzéseimben. Kapcsolódom a belső örömforrásomhoz, és engedem, hogy az élet tánca vezessen. Elfogadom az érzéseimet, és harmóniában vagyok önmagammal. Nyitott vagyok a változásra és az élet áramlására. Élvezem az életet, és minden pillanatban megtalálom a szépséget. Elengedem a bűntudatot és a múlt fájdalmait, helyette örömöt és szeretetet érzek. Szabadon kifejezem önmagam, és bízom belső bölcsességemben.
Lassan kezdj el visszatérni a valóságba. Mozgasd meg kézujjaidat, lábujjaidat, nyújtózkodj, ha jól esik. És amikor készen állsz, nyisd ki a szemed. Egészséges